Volt egyszer egy zsémbes hóhér, kitől joggal rettegtek. Ugyanis gond nélkül lecsapta a fejét minden hebrencsnek. Mindegy volt neki, hogy szegény, gazdag, feslet vagy galád. Fejük úgyis mindig csont nélkül a kosárba talált. Egy nap romlott ötlet ütött lyukat eme bomlott elmébe. Megkönnyíti majd a munkát egy rémes szerkezet. Elkészített hát egy gépet, melyet Guillotine-nak nevezett. Pehjére pont a közelében botlott meg, és önnön magát fejezte le. Egyedül egy icike-picike pók volt tanúja ennek az esetnek. Megdöbbenésében magát a mélybe vetette, és inkább feldobta a pacskert. Nincs többé fej a botladozó bakó nyakán. Legalább itt többé már senki sem hallhatja ijesztő kacaját. Azóta minden éjjel 4 kézláb botorkálva keresi eltűnt részét, mégsem leli meg sehol elveszett fejét. A testrész egyébként magányosan alussza valahol egy vánkoson rég örök álmát. Nem is zavarja, hogy így vicces módon maradt tárván. Akik találkoztak a fej nélküli hóhér szellemével, ők a félelemtől rögvestkővé dermedtek, pedig ismerve igaz történetét, a legtöbb inkább bizony csak nevetne.